Szóval, hogy üdv innen Olaszországban. Gondoltam, hogy inkább videót csinálok, mint sem, hogy megírom, hogy mi történik velem, mert nem írok jól. Viszont nagyon jól videózom. De mindegy, szóval, hogy az a lényeg, hogy ez most az első videó, az idefele utamat videózza mutatja be valamennyire. Nem feltétlenül túl vidám sok ponton, de nem ez a lényeg, hanem az, hogy így, hanem hogy ez történt. És érdekes voltam úgy, mert hát egyrészt nagyon korán keltem. Na hát 6 óra 56 van, 10 perc van fogunk elindulni. Elég egészen jól aludtam. Nyilván keveset, de nem bénáztam sokáig az elalvással. Úgyhogy csak egyszer ébredtem fel. Hát... nem tudom, hogy mit mondhatnék. Izgulok és fáradt vagyok. És remélem, hogy sikerül odaérnem. Összepakoltunk. Itt van a táskám. Van benne 4 darab zsömle, amit az anyukám csinált. Meg így azok a cuccok, amik így az első pár napban fognak kelleni. Amíg a Peti nem hozza a bőröndömet. És ott van a napfelkelte. És itt van a mama. Veszi a cipőjét. Szegény beteg. De akkor már nagyon jó leszek, ha megyünk áprilisba meg. Azt hittem, hogy akkor már nagyon jó leszek, akkor már elmész. Nem. Úgy korán keltünk, így anyáméknál aludtam, és ott húztunk ki a repülőtérre. Szóval mit mondtál az ő papa? Amikor én fiatal voltam, még 4 román, nekem fölmerült, hogy átmegyek Néklátházára, Barcikán, a busszal, meglátogatjuk Ózdot, a Salgótarján, tehát 4 román. Jó, és lassan az egész sor minket megy. Hát ez nem baj, senki nem tud magyarul. Gázsicedünk majd. És akkor ott elbúcsúztam tőlük nagy nehezen, és akkor, ahogy itt a luxus cikkek közt sétálva, sírdogálva mentem, eléggé furcsa volt, meg realizálódott, hogy így, na most így egyedül maradtam. De persze ez nem baj, csak ennyire nem voltam még egyedül. Sokszor voltam, meg vagyok egyedül, de ilyen durva a helyzet még sose volt. Na mindegy, és hát sajnos az utazásnak van egy része, amit nagyon sajnálok, hogy nem videózhattam le, de azt hiszem, hogy ez nem is lett volna. Nem tudom, hogy mennyire. Igazából még nem tudom ennek a saját életem való dokumentálásának így mennyire... Szóval így a formáján kicsit gondolkozom még, hogy most tehát hogy azon, hogy ez így mennyire dokumentálható, és hogy mennyire lesz igazi, hogyha én közben így veszem magam. Szóval, hogy ez sok kérdést vet fel. Minden esetre, mikor felszállt a gép, nagyon durván így olyan volt egyébként az egész, mint hogyha ez így meg lett volna rendezve, mert így abban a pillanatban, hogy így a gép elhagyta így a földet, elkezdtem sírni, és nem tudom, és akkor felértünk, és így befordult így a gép. Én nem tudtam, hogy, mert ugye ilyen, tehát nem helyjegyen volt, hanem csak így érzésre ültem egy pontra, vagy egy székbe, és hogy egyszer csak így befordult így a gép,
és így egész Budapestet beláttam, ahogy még sosem, mert mindig csak így részeit láttam így repülőről, de úgyhogy így az egészet sose láttam még. Így az összes pontját, ami így az életemben így valahol így fontos volt, meg na mindegy, szóval ilyen állomások. Na és akkor kezdtem el nagyon sírni, és így ment még egy szám is ment így a fülembe, szóval, hogy így teljes gics volt az egész, de közben meg nyilván tökre igaz, és ettől meg nem tudom, drámai volt, meg nagyon szép tényleg. Az utam az mókás volt, egyébként sok minden történt. Volt egy ilyen mélypontom, amikor rossz felé mentem, és elakadtam, és ugyanoda vissza kellett menni, és kurva sokat sétáltam a nehéz csomagjaimmal, de megráztam magam, hogy ezt csak én tudom megoldani, úgyhogy nem esetek kétségbe. Én Rómában sikerült elcsípnem a Maceratái buszt. Amennyit láttam Rómából, az iszonyatosan gyönyörű volt, tehát hogy arra így szavak nincsenek, hogy így milyen szép volt. És amint tudok, így tökre oda akarok menni igazából, így vissza akarok menni, mert nagyon-nagyon szép volt. Maceratából még nem láttam sokat, nagyon keveset láttam, de az így nagyon szimpatikus, meg nagyon helyes. Csak hát ugye már sötétben láttam, de az így nagyon szép. Buszon megismerkedtem Umbertóval, egy olasz zongorista fiú, aki mellé szólt a jegyem. És elkezdtünk beszélgetni, és kiderült, hogy egy márai könyvet olvas. És ezt így nem hittem el, hogy így márai könyvet olvas olaszul, úgy, hogy így közben így egy magyar lány ül mellette, úgyhogy nagyon szép volt. Én szerb Antalt olvasok, és akkor így megkérdeztem tőle, hogy van-e kedve ahhoz, hogy én olvassak neki magyarul az Utas és Holdvilágból. Ő meg olvas nekem Márait olaszul. Siena volt a legszebb olasz város azok közt, amiket Mihály eddig látott. Szebb volt Velencénél, szebb a nemes Firenzénél és az árkádos, édes Bolonyánál is. Talán az is hozzájárult, hogy ide nem Erzsivel, nem hivatalosan jött, hanem Milszenttel is véletlenül. Az egész város meredek rózsaszín utcáival véletlen gondtalanul hullámzott, csillag alakban vonuló dombjain, és lakóinak arcán is azt lehetett olvasni, hogy nagyon szegények, de nagyon boldogok. Boldogok a maguk utánozhatatlan latin módján. A város meseszerű, vidám, meseszerű jellegét az adja meg, hogy minden pontjáról látni lehet a város tetején a dómot, amely mint egy tréfás, zebraszerű, tornyos Zeppelin lobog felette. Abitava estrema cura il cappuccio di battute della stilografica, un gesto lento e cauto da chirurgo che impugna il suo affilato strumento o da chimico che soppesa un'ampolla in cui sono racchiuse vita e morte, medicamento o veleno capace di sterminare interi villaggi. Da qualche tempo ogni sua azione era palesemente guardinga. Le sue dita, esercitate sulla tastiera del pianoforte, nella scrittura, nella scherma e nel colpire la palla, ora giacevano ossute, lunghe e bianche, quasi spossate sulla scrivania, neanche dovessero riprendersi dopo un duello, una dura e virile competizione. Così riposano le mani degli artisti dopo aver vergato l'ultima parola, steso l'ultima pennellata o percosso la nota finale sul pianoforte, consapevoli che in quell'istante si è compiuto qualcosa di unico, qualcosa che non si ripeterà mai più. És most itt vagyok a lakásban, és most már egy fokkal így jobban érzem magam,
Először kicsit így rossz volt, így nehéz volt, mert üres a lakás, mert csak én vagyok benne, mert már nincs, tehát most már tényleg így egyedül maradtam, vagy nem tudom, és akkor így ettől azért így para. Meg nincsen annyira meleg, mert hogy kőpadló van, és ettől annyira nem tud felmelegedni a lakás. De nem baj, ezt egyszer imádni fogom majd, amikor 35 fok lesz, és meg fogok kattani. Na mindegy, úgyhogy ennyi. Ez volt a bejelentkezésem. Nagyon hosszan beszéltem, igyekszem majd jól megvágni. Nem tudom, hogy mi lesz ennek az egésznek a formája, mármint ennek, hogy most így ezt tervezem, hogy így csinálok ilyen videókat, így az itt létemről. De azt, hogy én ezt mennyire fogom tudni csinálni, azt nem tudom előre megígérni. De az biztos, hogy fogok csinálni videókat. A sűrűségét nem tudom, de nem tudom, mindegy. Szóval ez majd kiderül. Hát ennyi. Majd még jelentkezem videóval később. Szevasztok, üdv Olaszországból. Barbie voltam, még nincs ilyen, még nem találtak ki elég ilyen frappáns leköszönőket, mert nem tudom, az nagy pillanat. Sziasztok!